Köszöntöm a hallgatókat, Csík Detti vagyok. Ez itt az 50-es nők, nem csak 50-es nőknek podcast. És itt ül velem a szőnyegen a nappaliban Évi. Szia Évi! Hello! Előttünk egy pohár bor, egy csésze tea, és most folytatjuk a mai nap témájával, az 50-es nők és a párválasztás. Tudjuk azt, és az előző részekben megbeszéltük, na de pláne az előző részben, az újrakezdésben, hogy 50 év körül betöltött 49-en mondjuk ki, egészen 50 éves korunkig mondjuk zajlik egy hatalmas nagy változás bennünk és körülöttünk, és úgy érezzük, hogy megfordul velünk a világ. Van, akinek ez egy kicsit korábban jön el, van, akinek időben eltolódik egy picit, de hogy 50 év körül praktikusan ez a jellemző. Nem csak a nőkre egyébként, a férfiakra is. Ezzel valamit kezdenünk kell. Ebben a változásban benne van egy válás lehetősége is, mert annyit változunk, hogy gyakorlatilag azzal az emberrel, akivel elkezdtük a mi közös életünket, már nem találjuk feltétlenül a közös hangot, ez nem jelenti azt, hogy sárdobálással kell elválni, egészen egyszerűen csak tudomásul vesszük, hogy van egy pont, amíg tudtuk egymást támogatni és kísérni, és működött a mi, aztán meg kell próbálni úgy élni az életünket, hogy a következő 50 is, és legalább olyan kalandos és élményekben gazdag legyen, szeretetben és megértésben, mint amilyen az első 50 volt. Te hogy élsz a párválasztással, Évi? Mennyire egyszerű 50 évesen megtalálni azt az embert, akivel a következő 50-et le szeretnéd élni? Ha most azt mondanám, hogy egyszerű, akkor hiteles lennék, biztos, hogy mindenki tudja, hogy a fiú most úgy hallgat minket, hogy pont ebben az élethelyzetben van, hogy keresi a társát a következő időszakra. Pont tudja azt, hogy ez mennyire nem egyszerű. De ha visszagondolunk, tínédzserként is azt mondtuk, hogy de nehéz megtalálni azt, aki nekünk pont jó, vagy 20 éves korunkban is pont ezt gondoltuk. Szerintem minden párválasztás előtt úgy vagyunk, hogy bennünk van az a bizonytalanság, hogy van egyáltalán olyan ember, aki pont jó lesz minden szempontból. Minden szempontból egyébként nem tud pont jó lenni. Ezt azért most így 50 éves korunkra már tudjuk, hogy benne van egy olyan nagy adag kompromisszum, ami szükséges ahhoz, hogy boldogságban éljük meg a következő párkapcsolatunkat. De mindkét fél részéről benne van egy nagy adag kompromisszum, hiszen így van, a kompromisszum mi sem vagyunk tökéletesek. Abszolút, így van, és pont erre gondoltam, hogy a kompromisszum lényege ugye az, hogy mindkét oldalról érvényes, tehát hogy csak az egyik alkalmazkodik, ezt már mondtuk is korábban, korábbi beszélgetésünkben, olyan ugye nem létezik. Tehát ez egy nehéz dolog, de főleg azért nehéz dolog, mert honnan tudom, hogy ki az, aki jó nekem? Honnan tudom, hogy igazából én mit szeretnék? Ez mind olyan kérdés, ami az önismerethez vezet vissza, ha tudom, hogy ki vagyok, akkor tudom, hogy kit szeretnék magam mellé. És azt is, hogy kit nem. És azt is, hogy kit nem, és itt jön egy lényeges pont, hogy okulva minden előző kapcsolatomból, amik nyilván nem véletlenül nem aktuálisak már ma, tehát ez már mind múlt idő, mert mindegyiknek volt egy olyan pontja, ahol annak véget kellett vetni, vagy ilyen, vagy olyan okból. És nagyon örülök neki, hogy azt mondtad, hogy okulva, mert hogyha az ember tanul az előző kapcsolataiból, és tudatosan odafigyel nem csak a másik emberre, és az ő reakcióira, visszacsatolásaira, hanem saját magára is. Mert hogy neked is meg kellett értened, hogyha elfogadjuk azt, amiről beszéltünk a második részben, hogy egy kapcsolat 50-50%-ban múlik egyik partneren és másik partneren is, akkor pontosan látnunk kell azt, hogy mik azok nem hibák, hanem mik azok a szituációk, mik azok az érzések, mik azok a gondolatok, amiken egyébként nekünk is korrigálnunk kell, ahhoz, hogy ne essünk bele újra és újra és újra ugyanabba a csapdába. Így van, és ez nagyon fontos gondolat, hogy gondolni kell arra, hogy amikor véget ér egy párkapcsolat, akkor annak lezárása van, kell, hogy legyen. Vannak olyan élethelyzetek, tudjuk jól, amikor egy véget ért kapcsolat után rögtön jön egy következő, mert valahogy így adódik. Ez nem azt jelenti, hogy ez hiba, hogyha rögtön azonnal egy következő kapcsolatba lépünk, de azért azt tudni kell, hogy az előző kapcsolatot át kell gondolni, megfelelően kell értékelni, érteni kell azt is, hogy miért voltunk benne, meg hogy miért lett vége, és hogy mi történt az alatt,
az idő alatt, amíg együtt voltunk azzal az emberrel, hogyan változtunk, hogy éltünk meg dolgokat, mert ezeket helyesen értékelve és a helyén kezelve tudunk egy következő kapcsolatba úgy belelépni, hogy az előzőnek a hibáit ne vigyük át a következőbe, mert tudjuk, hogyha ugyanazokat fogjuk csinálni, ugyanaz lesz a végeredmény, tehát olyan módon kell lezárni az előző kapcsolatot, hogy ugyanazokat a hibákat ne vigyük át. Hát persze, meg a veszteséget föl kell dolgozni, tehát ez ugyanolyan, mint valakit, aki elment, meghalt, és kedves volt a számunkra, meg kell gyászolni. Tehát gyakorlatilag minden időszakot meg kell nélküle élni, ahhoz, hogy tudjam azt, hogy képes vagyok rá, hogy tudjam azt, hogy én ezt miként tudom kezelni, és hogyha abban még van szenvedés, akkor azt én megszenvedjem. És nem biztos, hogyha benne vagyok egy új kapcsolatban, akkor én ezt meg tudom szenvedni, mert kapaszkodok az új kapcsolatban, mondjuk. Vagy lehet, hogy az új kapcsolatom úgy fogja föl, hogy velem van mióta, aztán még mindig a másik után vinnyog. Közben nem vinnyog utána. Csak nem zárta le. Így van. Tehát, és ezért mondtam, pont ezért lényeges, hogy zárjuk ezt úgy le, hogy már érzelmek ne kössenek azokhoz az epizódokhoz, amik esetleg az előző kapcsolatban fájdalmasak voltak, vagy rosszul éreztük magunkat valami miatt. Vagy boldogak voltunk adott szituációban, és visszajönnek az emlékek, mert olyan helyen járunk, ahol együtt boldogok voltunk. Tehát ez okay, teljesen életért a szituáció. Azt is meg kell dolgozni, hogy most egyedül vagyok. Így van, hogy ne nélküle vagyok. Így van, hogy nélküle vagyok. Hogy ne fájdalomként éljen meg, hogy jaj, de jókat sétáltunk itt, és de szép volt, de jó volt. Ez igaz, ez továbbra is ez az érzés megvan, csak hogy ne fájdalommal éljük ezt meg, hanem hogy tudjuk azt mondani, hogy igen, ez szép volt, de ennek most így ott a helye egy emlékként a fejünkben. Nem kell ezeket kitörölni, tehát az ugye az előző kapcsolataink szép emlékei attól még megmaradnak szép emléknek, és nem fogják a következő kapcsolatunkat rossz módon befolyásolni. Mindenkinek vannak szép emlékei, ezzel nincsen semmi baj. Meg ezt el kell fogadni egyébként, arra is gondolni kell, hogy egy új kapcsolatban a társamnak, az új társamnak, aki érkezik, is vannak szép emlékei az elmúlt időszakaiból, hát miért ne lennének? De ezekről lehet beszélgetni is. Tehát ezt el lehet mondani, hogy én itt már jártam, mondjuk ha elmegyünk közösen valahova, én itt már jártam, igenis az előző kapcsolatommal jártam itt, és ezt láttuk, és ez szép volt. Lehet erről úgy beszélni, hogy ebben ne legyenek feltépett sebek az én oldalamról, és az ő oldaláról pedig ne legyen egy olyan nyomasztó gondolat, hogy én most mondjuk nosztalgiával gondolok valamire, és ő meg ebben nyilván nem tudja megtalálni a helyét, ő ebben nem tud belehelyezkedni, ez nem az ő emléke volt. Tehát, hogy lehetőleg ezt úgy kezeljük, hogy könnyedén el tudja ő is fogadni azt, hogy mindenkinek van egy múltja, és ezzel nincsen semmi baj. A jelen az, hogy most mi vagyunk együtt. Hozunk a múltból emlékeket, megél dolgokat, stb. Ezt mindet harmonikusan szépen össze lehet építeni 50 évesen is egy érett kapcsolatban. Igen, ez nagyon lényeges, hogy az ember mikor van felkészülve arra, hogy egy új kapcsolatba lépjen bele, és ez nyilván személyenként eltérő lehet, attól függ, hogy ki milyen gyorsan halad a feldolgozásban, és nem azért, mert nem kötődött az előző kapcsolatához, hanem azért, mert ő neki más a tempója, másképp fogja föl, másképp dolgozni. Más a személyisége, így van. Rugalmas személyiség hamarabb, könnyebben feldolgoz dolgokat, és megint nem arról beszélünk, hogy valami jó vagy rossz, hanem arról, hogy ilyen vagy olyan, tehát más. Egy a lényeg, hogy mindenki foglalkozzon azzal, hogy dolgozza fel. Tehát úgy nem lehet átlépni egészséges módon egy következő kapcsolatba. Nem is ezt mondom, hogy átlépni. Úgy nem lehet kezdeni egy következő kapcsolatot tiszta lappal, hogy én még hurcolom magammal a lezáratlan dolgaimat. És azért itt sokkal lényegesebb, hogy az előbb a szép emlékekről beszéltem, hogy ne legyen egy ilyen átvitt nosztalgia a következő kapcsolatban, de sokkal lényegesebb, hogy a megélt rossz élményeket se vigyük át, és tudjuk azt mondani az elmúlt kapcsolatunkra, hogy olyan módon zártam le, hogy nem gondolok haraggal az elmúlt kapcsolatomra, se a volt páromra, semmiképpen nem úgy lépek át a következő kapcsolatban, hogy nekem milyen keserűségeim vannak. Mert az meg fog jelenni egy következő hasonló konfliktusban, vagy csak egy picit hasonlító konfliktusban, ez elő fog jönni.
És a következő kapcsolat nem fogja érteni, hogy én miért reagálok valamire úgy, olyan hevesen, olyan számára érthetetlen módon, én azt még az előzőből hoztam. Ezzel ne ajándékozzuk meg a következő párunkat lehetőleg. Lehet tudatosan párt keresni? Hogy ne lehetne? Társkereső oldalak ebből élnek. Persze, hogy lehet. Kinek mi a módszere, vagy kinek mi a meggyőződése, vagy ki miben hisz. Közös barátunknak van egy nagyon szép története, igen. Társkeresőn történt találkozással, és nagyon szép kapcsolat alakult ki olyan módon, hogy ő maga sem hitt abban igazán, hogy ez működik. Regisztrált, nézelődött, de olyan nagyon nem fektetett ebbe energiát. És aztán mégiscsak bejött valaki ilyen módon. De ez tudatos párkeresés, hogy beregisztrálok? Figyelj, és akkor majd jön valaki. Azért tudatos, mert be kell regisztrálnod, onnantól tudatos, nem? Már az a része tudatos, hogy beregisztrálsz egy oldalra. De te döntötted, hogy párt keresel. Pontosan, ez a része tudatos. Vagy tudatos. Igen. Erre gondolok, igen. Uh-huh. Tehát ha már valahova regisztrálnod kell, az, hogy sétálsz az utcán, és azt gondolod, hogy majd csak szembe jön valaki, az nem tudatos, mert hogy olyan szempontból van egy másik része a kérdésednek, hogy a tudatos párkeresés az, amikor megpróbálod úgy kiválasztani a párodat, hogy figyelsz arra, hogy mit szeretnél, vagy hogy ki az az ember, aki illik hozzád, és mondjuk olyan környezetben próbálsz ismerkedni. Ez is lehet tudatos párkeresés. Mondjuk hobbithoz kapcsolódó környezetben próbálsz párt keresni, akkor azt mondod, hogy ott már a közös érdeklődés biztos, mert ez nekem volt egy barátnőm, aki úgy találta meg a férjét, hogy voltak ilyen önszervező, kiránduló csapatok, tehát olyan oldal, ahol összeszerveztek kirándulást, egymást nem ismerő emberek, de közös érdeklődésű emberek, közös kiránduláson vettek részt, túrán vettek részt, és egy közös pont már biztos volt, az, hogy szerettek túrázni. Ő ott ismerte meg a férjét, tehát ez is egy lehetőség arra, hogy egy ponton már közös az út. Ez is tudatos párkeresés. Az nagyon fontos, hogy legyen közös érdeklődési kör, de hogy én itt arra gondolok, hogy társkereső oldalon ismerkedik valaki, akkor van-e annak realitása, hogy olyan paramétereket adok meg, amikről azt gondolom, hogy azok tökéletesek nekem, megfelelnek nekem, és amikor szembe jön valaki, aki rendelkezik ezekkel a paraméterekkel, és elkezdünk beszélgetni vele. És még azt is mondom, hogy de izgalmas, tényleg mindenben az elvárásaimnak felel meg, vagy mindenben megfelel az elvárásaimnak, amiket én gondoltam, és úgy tűnik, hogy én is megfelelek neki. És akkor jön az a pont, hogy találkozzunk. Mert ugye ez a társkereső oldal, ez egy érdekes történet, tehát ott gyakorlatilag vakra mész. Vakra mész, aztán lehet, hogy vakon is maradsz, vagy marhára meglepődsz, mert a beírt paraméterek, szóval több dolog van, ami érdekes abban, amit az előbb mondtál, beírt paraméterek. Azt mondtad, hogy ami szerintem jó nekem, beírod azokat a paramétereket, tehát hogy mit vársz el a másiktól. És akkor itt van a következő szó, amire felfigyeltem, hogy elvárás, az elvárásaimnak megfelel. Már mindjárt 2 olyan csapda van ebben a dologban. Ugye? Mit írsz be, meg mi az elvárásod. Igen. Vannak elvárásaim, és ha nem felel meg, ő már nem lehet jó partner, vagy hogy azok az elvárások fontosak tényleg, amiket ott megadtam, vagy gondoljam már át, hogy meg egyáltalán, ha elvárásaim vannak, és nem felel meg, csalódni fogok. De lehet, hogy ő attól még nem rossz nekem, vagy nem arról szól, hogy mi nem tudunk egymáshoz kapcsolódni, csak át kell gondolnom az elvárásaimat. Ez már megint nagyon nehéz. Én nem tudom, mert soha nem csináltam ilyet. Egyáltalán hogy működik a társkeresős pártalálás, vagy társtalálás. Ki fog derülni a végén egyébként, de előrevetítem, hogy én a véletlenben hiszek. Abban hiszek, hogy az én sorsom úgy is tudja, hogy ki az, aki kiegészíti azt az elégedettséget és boldogságot, ami egyébként bennem is megvan. Tehát nem az kell, hogy ő boldoggá tegyen engem, mert kerekedek én napról napra, köszönöm szépen, és akkor fogom megtalálni azt, akire szükségem van, akkor fog velem szembe jönni, amikor én arra készen állok. De ehhez az kell, hogy észrevegyem a jeleket, és mondjuk az egy tök jó jel, hogy észreveszem, hogy megnéznek, észreveszem, hogy rám mosolyognak. Igen, és szerintem itt akkor lépjünk is át egy másik lehetőségre. A társkereső egy nagyon jó lehetőség, ismerünk mi is olyat, akinek nagyon jó kapcsolata jött így össze,
De nekem sem a világom, tehát én nem is tudom elképzelni. Én már ott megakadnék, hogy mit írjak be, tehát akár magamról, akár a páromról, hogy mit szeretnék, nem tudom. Erre a kérdésre, hogy nem, majd az lesz a válasz, hogy de igen. De igen. De ennyire kezdő. Igen. Szinten vagyok. Igen, körülbelül ez lenne az én szintem, de én is abban hiszek, hogy majd szembe jön, és nem akárki fog szembe jönni, mert hogy sokkal inkább pontosan az jön szembe, aki nekem jó, hogyha nem írom körül szavakkal, és nem írom körül, nem paraméterezem agyon az, hogy ki jön szembe, és nem írom ezt le egy oldalon, és aztán nem annak megfelelően, hogyha nem szűröm, nem kell nekem szűrnöm. Tehát azzal az emberrel fogok találkozni, akivel nekem találkoznom kell, akivel nekem dolgom van. És ez nem úgy működik, hogy nyilván, hogy magunkra zárjuk az ajtót, és várjuk csöndesen, mi Kossuth Lajos utca 73-ban, azt, hogy bekopogtasson a szerelem, hogy jó estét kívánok. Figyelj csak! Tehát nem így a véletlenben hiszek, hogy egyszer csak egy kallódó férfi. Figyelj, én vagyok olyan hülye, hogy nekem még ez is igen. De szerintem igen. A Kossuth utca, nem tudom hányban. Igen, be fog kopogni, és oda fog jönni, és azt mondja, hogy rám vártál. Én annyira azt gondolom, hogy aminek meg kell történni, az meg fog történni, hogy én ezért is nem indulok el párkereső oldal irányába. Annak is igaza van, aki azt mondja, hogy de hát ha el se indulsz, akkor nem fogod megtalálni. De én azt gondolom, hogy én el vagyok indulva. Köszönöm. Szép így magyarsággal. Is. Gyönyörű, direkt, igen. El vagyok indulva, így is, még meg is ismétlem. Én teszek eleget azért, hogy megtaláljam a társamat, akkor is, ha ez nem olyan látványos, hogy megnyilvánuljon egy társkereső oldalon való regisztrálásba. Én akkor is teszek eleget azzal, hogy foglalkozom azzal, hogy ismerjem magam, hogy foglalkozom azzal, hogy fejlődjek, hogy előrelépjek, hogy az előző kapcsolataimból mindent megtanuljak, amit meg kell tanulnom, és hogy ne keseredjek bele abba az állapotba, hogy én momentán nem egy társal élek együtt, mindaddig, amíg nyitott vagyok erre, amíg úgy érzem, hogy nekem vannak lehetőségeim, addig megvan a lehetőség arra, hogy belépjen az életembe az, akit várok. Egyébként minél többet dolgozunk magunkon, minél jobban ismerjük magunkat, és látjuk a korábbi kapcsolatainkban azokat a pontokat, amiket mondjuk folyamatosan újra ismételünk, és hát nyilván, hogyha mindig ugyanabba, nem pocsolyába, mert ez egy vacak szó, tehát hogy mindig ugyanabba lépsz bele, abba a szituációba, például, hogy az ismerkedéseid azok mindig ugyanúgy történnek, a kapcsolatfelvételeid, az ismerkedéseid, és ebből te már 77-szerre sem jössz ki jól, akkor meg kéne állni, és el kellene azon gondolkodni, hogy valamit másképp kell csinálni. Mert ezen már egyszer megbuktál, kétszer megbuktál, és 77-szerre is, drágám. Jó reggelt kívánok, vegyük ezt észre. Ahogy te mondtad, hogyha dolgozol magadon, hogyha tanulsz, hogyha fejlődsz, akkor az látszik rajtad egyébként kívülről is, és elkezdesz magabiztossá válni, egyre magabiztosabbá, lesz egy olyan kisugárzásod, amire föl fogják kapni a fejüket a férfiak, de még egyébként a nők is, hogy ő mitől van ennyire jól a bőrében. Igen, és az a kisugárzás, amiről most beszélsz, azért érdekes, mert pont azok az emberek lesznek vevők a te adásodra, akiknek vevőknek kell lenniük. Tehát pont az az ember fog érdeklődni irántad, aki egyébként jó neked. Ez azért szép ez a történet, mert fizikai betűnyomkodós regisztráció nélkül te tulajdonképpen regisztráltad magad valahol, ahol a társad majd egyszer szembe jön, és pont fogja tudni, hogy te kell lesz neki. Van az a vonzás, meg van az a megmagyarázhatatlan, vagy megfoghatatlan dolog, ami két embert összehoz, és vonz, és két ember találkozik, mert találkozniuk kell. Ennyi. És lehet, hogy ez egy kicsit lassabb, és nincsenek olyan direkt visszajelzések, és olyan gyorsan visszajelzések, mint egy társkereső oldalon, de én azt gondolom, hogy ez az, ami a lényegre koncentrál. Tehát ez az út, ami... Jó. Értem, hogy mit mondasz, de ebben benne van az, hogy egy idő után elkeseredünk. Miatt folytatnám ezt a gondolatomat, azelőtt egy dologra hadd csatoljak még vissza. Azt gondolom, hogy ez nagyon fontos, hogy a párkeresés a semmi körülmények között ne történjen elkeseredésből. Mert ha elkeseredünk, és ebből a szempontból teljesen mindegy, hogy hány évesek vagyunk, és hogy milyen neműek,
és úgy választunk társat magunknak, akár társkereső oldalon, akár az életben bárki, ha szembe jön velünk, hogy már hosszú ideje vagyunk egyedül, és már annyira vágyunk a szeretetre, nem is feltétlenül a szeretetre, tudod mire? A figyelemre, mindennél jobban, valakinek a figyelmére, és már most tényleg mindegy lesz, hogy kinek a figyelmére. Megint ugyanabban a szituációban vagyunk, ahonnan egyébként menekülnünk kell 0 ponttól, és már még csak reálisan sem tudunk gondolkodni, mert jön egy sub, elönti az agyunkat az, hogy valaki végre. Tehát ne ragaszkodjunk görcsösen ehhez. És az a baj, hogy ezen a ponton lesz a valakiből bárki. Igen. És innentől már nem jó a történet. Olyan jót mondtál, hogy kétségbeesésből ne keressünk társat magunknak azért, hogy legyen valaki. Ezt kell megértenünk, hogy ebben az életkorban rendelkezünk azzal a mennyiségű tapasztalattal, vagyunk annyira érettek, és szerencsés esetben rendelkezünk annyi önismerettel is, hogy tudjuk magunkról, hogy mit akarunk, tudjuk magunkról, hogy milyenek vagyunk, kik vagyunk, és mit tesz minket boldoggá. Egyébként ezt saját magunkban kell megtalálnunk. És itt a lényeges pont, hogy nem azért kell mindenáron valaki mellénk, hogy legyen társunk, mert amúgy nem vagyunk boldogok. Ez olyan kérdés, ami nem társfüggő, bármennyire furán hangzik. A boldogságunk nem attól függ, hogy van-e mellettünk aktuálisan valaki. Ezt meg kell érteni, hogy nem azért kell valaki mellénk, hogy boldoggá tegyen, erre utaltál az elején. Boldogságunkat mi magunk teremtjük meg, és aztán jön az a társ, akivel ezt meg tudjuk osztani harmonikus módon. Igen, tehát azt a gondolatot próbáljuk meg kiűzni a fejünkből, hogy majd egyszer csak jön valaki, aki engem is boldoggá tesz. Hát, azt várhatjuk, ez ugye? A szőkeherceg fehér lovon, tehát azért ezen már túl. De a koporsóban fekvőket szereti, akiket 7 törpe őriz. És ezt most elröhögjük. De hogy nem szabad mástól várni a boldogságot. Meg egy kapcsolattól várni a boldogságot, az csak kiegészíti. Csak, és a csakot idézőjelbe. Tehát a kapcsolat, a társ kiegészíti azt, ami egyébként is megvan. Az, hogy te köszönöd egyébként nagyon jól vagy a bőrödben, köszönöd, te teljes egész vagy, és ezt a teljes egészet kínálod fel valakinek, aki szembe jön, aki ezt jól fogadja, és ez is nagyon-nagyon lényeges. Tehát ő nem egy ilyen kis tébláboló félembert kap. Persze hibáid vannak, ez nem azt jelenti, hogy tökéletes vagy, ugye mindenki érti, nem erről beszélünk. Továbbra is dolgozunk azokon a hiányosságokon, amik vannak, ez erről szól. Csak itt arra szeretnénk most rávilágítani, hogy nem valakinek a karjába beesünk féllábon nyomorultul, hogy segíts rajtam, hanem ez arról szól, hogy mi készek vagyunk tényleg az új kapcsolatra úgy, hogy egymásnak boldog kiegészítői legyünk, ne pedig segítséget keressünk. Így van, és mondjuk ne érjük be kevesebbel, mint amilyenek mi vagyunk. Azért, mert mondjuk valaki 50 éves korára, 10 éve él már egyedül, és neveli egyedül a gyerekét, és vágyik egy kapcsolatra, és jön valaki, akiben többet lát, mint ami benne van. Aki mondjuk pusztán csak a testiség oldaláról fogja meg ezt a kapcsolatot, és egyébként a kapcsolat maga nem érdekli. De ez nagyon hamar kiderül, ha figyelsz, meg ha tudod, hogy mire van igényed, és mire van szükséged. Drágám, valljuk meg, a nők képesek arra, hogy belefutnak egy olyan pasiba. De egyébként lehet, hogy a férfiak is. Tehát, hogy belefutunk egy olyan személybe, hosszú-hosszú egyedüllét után. Vagy lehet, hogy nem is kell hosszú egyedüllét, csak kell egy kétségbeesett pillanat. Belefutunk egy olyan személybe, akiben többet látunk, akire kivetítjük azt, amit mi látni akarunk, és nem látjuk őt magát. Ezt nem tudod megúszni, mindig többet látsz. De hogy nem kéne. De ezt nem, tehát ilyen nincs, mindig többet fogsz látni. Tehát ezt sajnos nem tudjuk levenni ebből a képletből. Én értem. Mindig benne lesz az a többlet, amit te oda gondolsz. Csak azért azt, ahogy elkezded megismerni, beszélgetsz, többször találkozol vele, már az első igen. Figyelni kell, igen. Az érdeklődés a másik iránt. Próbáljuk meg az agyunkból lebontani azt, a képet, amit mi keresünk, és az emberre koncentrálni, aki előttünk áll, akivel találkoztunk. A figyelem a másik iránt egyébként az első pillanatokban megnyilvánul, és te is ugyanúgy meg tudod azt látni, hogy ő mennyire figyel rád. A figyelem azonnal detektálható, van vagy nincs. És a te figyelmed is lényeges, hogy az emberre, arra a személyre koncentráljon, és ne arra az ideára, ami a fejedben van. De nem csak azt az embert kell figyelned, hanem figyelned kell magadat is,
hogy mit vált ki belőled, az adott reakciója, az adott megnyilvánulása, mert lehet, hogy az első ponton azt mondod, hogy jó, ebben mondjuk tudok kompromisszumot kötni, haladjunk szépen tovább, és óvatosan bontakozik a kapcsolat, és azt látod, hogy egyre több ilyen szituáció van, egyre több olyan reakció van, amire azt mondod, hogy te köszönöd szépen, egyébként ez benned, ez halálosan diszkomfort érzést generál, és még mindig azt mondod, hogy adok egy esélyt. Mert hogy mégiscsak könnyebb, párosan az élet, mint egyedül. Hát, van az a szituáció, amikor egyedül is jobb. Igen. Itt kell azt tudni, hogy te mit adsz fel. Hát önmagadból semmit. Na, ez a lényeg. Tehát a kompromisszum az ugye azt jelenti, hogy el tudok engedni dolgokat, amik nem annyira fontosak, be tudok fogadni olyan új dolgokat, amik nekem lehet, hogy eddig nem tűntek elfogadhatónak, de egy idő után lehet, hogy rájövök, hogy mégiscsak én ezzel tudok együtt élni. Önmagunkat azért nem adhatjuk fel. Beszéltünk a legelső részben arról, hogy meg a házasság részben is, hogy bizony vannak olyan kapcsolatok, amik azt eredményezik, hogy én egy idő után eltűnök a kapcsolatban. Alárendelődöm, nem lesznek fontosak a saját igényeim, illetve a saját értékrendem el is tűnik. Eltűntek, vagy nem is voltak soha én határok. Így van, ide ne jussunk, vagy ide ne jussunk vissza, mert lehet, hogy ezeket már elkövettük előző kapcsolatainkban. Tehát nagyon lényeges az, hogy 50 évesen megvan az önismeret. Induljunk ki ebből, hogy megvan az önismeret, ami azt lehetővé teszi, hogy tudjam, lássam azt a pontot, ahol egy kapcsolatot el kell engedni. És akkor merjem elengedni. És lehet, hogy ismerkedem valakivel pár hónapja, és reményteljesnek látszik, de aztán jönnek olyan jelek, vagy a beszélgetésünknek vannak olyan részei, amikből én azt látom, hogy itt nem fogunk tudni egyezni, de olyan módon nem tudunk egyezni, hogy alapértékeink különböznek. Akkor tudjuk szépen azt mondani, hogy figyelj, én azt gondolom, hogy nem fogunk tudni jól működni. Köszönöm, hogy figyelmet szenteltél rám, köszönöm az idődet, de szerintem ebből itt ennyi lesz. Tehát tudjuk azt mondani, hogy ott akkor annak vége van. Nagyon fontos az, amit mondtál, hogy tudjuk, hogy hol vannak a határaink, de ugye beszéltünk korábban arról, hogy ezek a határok, meg hogy tudjunk kompromisszumot kötni, hogy ezek a határok lehetnek flexibilisek, és látjuk, hogy mit ér meg, ez is egy hülye szó. Látjuk, hogy kivel mennyire intenzív a kapcsolat, kivel mennyire érezzük egyébként jól magunkat, hogy ezeket a határokat lehet kijebb tolni egy kicsikét, de azért mégis vannak határok. Igen. Tehát ezek flexibilis határok, amiket mondtunk az előző részben, hogy nem falakat építünk, hanem határokat húzunk. Ez csak azért fontos, hogy önmagunkat védjük attól, hogy ugyanolyan szituációba keveredve ugyanúgy megszenvedjünk egy kapcsolatot, tehát hogy ugyanúgy elveszítsük önmagunkat egy kapcsolatban. Az nem jó, az sosem opció. Tehát olyan kapcsolatban ne is legyünk benne, ahol mi el tudunk veszni. Nyilván, de ehhez idő kell, hogy ezt meg az ember... sok-sok beszélgetés, ugye egy új kapcsolattal. Mi a leglényeges? Együtt töltött idő, rengeteg beszélgetés, és hozzunk be témákat, amik lehet, hogy elsőre furának, beszéljük meg akár, hogy mit tanultunk az előző életünkből, 50 év már eltelt, tehát ez alatt rengeteg tapasztalat van, mind a két oldalon. És nézzük ezeket úgy, hogy én is hozok magammal egy csomagot, amiben vannak szép jó dolgok, megélt dolgok, sőt, tulajdonképpen azt kell, hogy mondjam, hogy ha magamat nézem, akkor a csomag, amit hozok, tulajdonképpen jó dolgokat tartalmaz, mert a csomó leckém benne van. És van, amelyiket keservel tanultam meg, de attól az még jó, mert a végeredménye jó, mert van benne egy tanulság. Tehát szerintem ezek tök jó dolgok, hogyha megosztjuk a másikkal. Ez de szuper, mert ez arról szól, hogy van effektív beszélgetés. Nem arról, hogy az előző életünkben megélt dolgokat elmesélve gyakorlatilag egy hátam mögé köpködés, és ez tartja majd össze, ez lesz a kovász az új kapcsolatnak. Te is utálod az előző kapcsolatodat, én is, szidjuk őket együtt. Szuper, és semmiről nem szól végül a kapcsolat, csak a közös gyűlölködésről, ami egyébként elpusztít. Igen, olyan jó, hogy pontosan tudod, hogy nem erről beszéltem, vagyis arról beszéltem, hogy ezeket jól megélve vigyük tovább, jó dolgokként vigyük tovább. Viszont, hogyha csak a harag van bennünk, meg a hátunk mögé köpködés, meg a szidalmazás, akkor inkább ne is beszéljünk róla. Meg akkor a következő kapcsolatunkat, ezt az újat, amit éppen építettünk, már megmérgeztük. Nagyon sikeresen, mind a ketten, tehát ez egy csodás történetnek indul, hogy az összes előző mérgünket, haragunkat, keserűségünket bedobáltuk ide a közösbe, hát ne ezzel töltsük már meg
a induló kapcsolatunkat, hanem hozzunk saját jó élményeket, közös jó élményeket, és a tapasztalatainkat hozzuk csak be. Azokat, amikről tudjuk, hogy tanultunk belőle, még egyszer ugyanazt a hibát nem követjük el, de ez nem azt jelenti, hogy egyébként most tök szép dolgokról beszélünk, így van, még ez sem biztos, mert azért soha nem két kész ember találkozik. 50 évesen már azért nagyon sok mindent megtanultunk, remélhetőleg jó irányba alakultunk, fejlődtünk. Sok sebet is kaptunk. De sok sebet is kaptunk, és vannak még sebeink, amik még nagyon érzékenyek. De semmi baj, ezt azért egymással lehet tovább gyógyítgatni ezeket a sebeket. Egymással lehet, és lehet, hogy pont akkor fog befejeződni egy folyamat, a másiknál hoz valamit, amivel ő még nincs teljesen készen. De lehet, hogy közösen majd azt is feldolgozza, és azt is megdolgozza, és akkor lesz ezzel készen. És olyan szép ez a történetben, hogy együtt fejezzük be a tanulságainkat. És itt csatolnék vissza, amit az imént elkezdtem, arra, hogy az, hogy közösen megdolgozzuk, de egyébként én nem hiszek a közös megdolgozásban, mert ez is egy idő után alárendelődést és saját magad eltűnéséhez visz, vagy vezet. Tehát mindenkinek a saját maga dolgát kell megdolgoznia. Én legfeljebb megkérdezem tőle, hogy tudok valamiben segíteni? Nyilván de nekem nincsen dolgom az ő problémám, mint ahogy neki sincsen az én problémámmal dolga. Nem is arra gondoltam, és nem kell, hogy a gyerekemet nevelje, és nem kell, hogy odálljon bárki elé, és akkor ő a hős, ő a híró, és majd jól megmondja. Nem kellenek a kéretlen tanácsok se. Ha meg akarok valamit beszélni, hallgassa meg, vitassuk meg. Korábban már beszéltünk arra, hogy lehet, hogy teljesen más szemszögből nézi az én problémámat, mint ahogy én, és kiderül, hogy halálosan fölnagyítom én ezt a történetet. De pontosan emiatt, ahogy mondtad, hogy majd közösen megdolgozzuk ezt, ami nagyon nagy probléma a régóta egyedül élő embereknél. Nőkről beszélek többnyire, nyilván a nők személyiségét jobban ismerem, mint a férfiakét, illetve ilyen szituációkban jobban ismerem. Hát ez jön a sebzett férfi, de régóta vagyok egyedül, és azt gondolom magamról, hogy ami 77 kapcsolaton nem ment neki, azt majd én megoldom. És gyere borulj a keblemre, és majd én szeretgetni foglak, megóvlak, megvédelek mindentől, és majd mi együtt így mész bele egy kapcsolatba, halálra van ítélve. Az ő problémája, nem a tied. Így van. Természetesen nyilván nem is erre gondoltam, de én is ismerek ilyet, aki valahogy ez szerintem női ösztönünkben valahogy bennünk van, hogy gyere, majd én segítek, és én ezt megoldom neked. Kicsit ez olyan anyai, és akkor már is egy rossz vágányon vagyunk. Így van. Tehát amikor meg akarom oldani a problémáit, ahogy a gyerekemnek sem kell egyébként megoldani a problémáit, az nagyon-nagyon félrevisz, és nagyon nem azt a kapcsolatot fogja kialakítani, amit egyébként szeretnék, és akkor csodálkozom, hogy ez miért nem megy. Hát mert ott 0 ponttal elszúrtam el. Rossz irányba indultam, és én szúrtam el, igen. Tehát igen, a viszonyulás a másikhoz ne menjen át egy ilyenben. Nyilvánvalóan nem erre gondoltam, amikor azt mondtam, hogy együtt behúzzuk a végét, nem együtt dolgozzuk meg az ő elmúlt kapcsolatainak a maradványait. Egyáltalán nem erről vagy szól. A te elmúlt vagy az én, persze. Ez egyáltalán nem erről szólt, hanem arról, hogyha benne még vannak mondjuk olyan félelmek. Ilyen konkrét példát is lettem szintén barátnőmnél, akinek a férje jött egy kapcsolatból, vagy igen, már férje, de hogy jött egy kapcsolatból, és mondjuk nem mert például meccset nézni, mert mindig a meccsnézés az egy nagyon komoly vitapont volt náluk, a feleség ezt utálta, a férj szerette volna, ne ezt nézzük már, mert mindig a meccset akarod nézni, nézzünk filmet, ő mindig engedett, hogy jó, akkor a békesség kedvéért. De ebben az a cuki, te mindig a meccset akarod nézni, csak hát sose nézi a nyomorult. Ugye? Na ez az, de csak akarod nézni, tehát igen, ez a szép. És már az is bűn. És már az is bűn, hogy még mindig akarod. Eljutott oda ez a férj, hogy már nem is vetette fel, hogy már megint meccs lesz, tehát hogy már így ő ezt elengedte. De ez olyan rossz dolog. Tudom, ez egy pici példa, de attól még érzékelhető példa, hogy ő szeretne valamit, de már nem is mondja, hogy mit szeretne, mert úgy is tudja, hogy elutasítják, és úgy is tudja, hogy nem az lesz. Egyébként meg meddig tartott volna ezt megbeszélni, hogy akkor néha én nézek veled együtt meccset, én utálom a meccset, lehet bealszom, de a popcornt együtt tesszük, és odabújok, és ha te felkiáltasz, hogy gól, akkor én úgy teszek, mint aki értés veled örül, de ez pont jó neked. Tehát néha ezt meg lehetett volna oda. Na ez a szegény férj eljutott oda, hogy már egyáltalán nem is fejezte ki erre vonatkozó igényét, hogy szeretne meccset nézni. A következő kapcsolatban,
amikor a barátnőmmel találkozott, akkor ő már meg sem említette, hogyha ilyen volt, hogy meccset szeretne nézni, viszont ugye már tudta a következő kapcsolat, hogy ő szereti a focit. És amikor lehetőség volt rá, akkor azt mondta, hogy nem akarod megnézni a meccset? Ez az ember borzasztóan meg volt lepve. Tényleg? És addig te mit csinálsz? Hát veled nézem. Komolyan. Látod, amikor el is engedte, meg se próbálta. Na, én erre gondoltam, hogy az ilyen apró maradványokat együtt meg lehet oldani. Onnantól kezdve nem volt már félelme ennek az embernek kimondani azt, hogy én szeretnék meccset nézni. És ugye értjük, hogy most a meccsnézés itt egy konkrét dolog volt, de amúgy ez egy metafora. Igen. Tehát, hogy egy csomó mindent merjünk már behozni, rákérdezni, merjünk megemlíteni, merjünk felvetni. Attól, hogy 20 évig valamit valaki elutasított, nem biztos, hogy a következő kapcsolat is el fogja utasítani. Értem, de ugye erről a korábbi részekben beszélgettünk, hogy tudjuk már meg azt magunkról, hogy mik az igényeink. Tudjuk már megfogalmazni az igényeinket. Igen, de tudod, 20 év házasságban elnyomva ezt már nem tudod, mik az igényeid. Na és erről beszéltem, amikor azt mondtam, hogy ismered magad, és úgy menj bele egy következő kapcsolatba, hogy azért te tudod, hogy hol vannak azok a pontjaid, ahol neked még vannak javítani való dolgaid. Például, merjél kimondani vagy merd megfogalmazni az óhajaidat, vagy hogy te mit szeretsz. Mert lehet, hogy 20 év alatt rohadtul megszoktad azt, hogy te erről nem beszélsz, mert ez konfliktust szül. De próbálkozz, hát ha a következő kapcsolat ezt tök könnyedén fogja venni, és azt mondja, hogy micsoda, hát magától értetődik, persze, gyere, csináljuk, legyen. És akkor rájössz arra, hogy te ezt eddig azért temetted el magadban, mert az akkori párod ezt várta el tőled. De ez nem biztos, hogy jó neked. És nem biztos, hogy lehetetlen. Következő kapcsolatban ezt ilyen könnyen megvalósítod. És ennek a történetnek az a lényege, hogy ezzel a lépéssel is inkább önmagad tudsz lenni. Egyre inkább. Mert nem kell lemondanod dolgokról. Tehát segíti tulajdonképpen a magadra, az önmagadra találás. Erre gondoltam, az új kapcsolat. Igen, hogy tehát az új kapcsolatban így húzzuk be a végét. végét. Azoknak a kis apró dolgoknak, amik még oda hiányoznak, vagy amiket eddig nem tudtál megélni. Nyilván a nagy dolgokat, a nagy tapasztalásokat egyedül teszed meg. Az ismeretségi körömben vannak olyan hölgyek, akik egyébként tisztában vannak magukkal többé-kevésbé, és nyilván keresik a társukat, de sikertelen próbálkozásaik vannak valami miatt. Nyilván ők tudják, hogy mi az a valami, ami miatt sikertelen próbálkozásaik vannak, és a probléma az, hogy sok sikertelen próbálkozás után eljutnak oda, hogy belekeményednek abba, hogy ők társtalanok. És innentől veszélyes az, hogy már nem fog tudni a kellő rugalmassággal belépni egy kezdődő kapcsolatba, sőt egy ismerkedési szakaszba, mert egy csomó gátat csinál saját magának. Már az ismerkedési és szakaszban. azzal az öntudattal él, hogy jó, elmegyek a randevúra, de én meg tudom oldani egyedül is mindent, és bele is tudom tolni az egész élet arcába, hogy mennyire kemény vagyok, és bármire képes vagyok. És ugye én ezt mondtam, hogy én köszönöm szépen nem. Tehát tudom, hogy átmenetileg vannak olyan helyzetek, amiket meg kell oldanom, de azt is pontosan tudom, hogyha én egy párkapcsolatban élnék, akkor azt praktikusan a társam oldaná meg, mert hogy igen. Én mégiscsak egy gyenge és nyomorúságos nő vagyok, akinek nem feltétlenül dolga fúrni, faragni, igen. Szerelni. Nyilván megcsinálja az ember. De hogy ha te ezt gondolod magadról, hogy bármire is képes vagyok, és ezt közvetíted, ráadásul a külvilág felé, mert ez látszik rajtad, hát a kutya is messziről el fog kerülni szűkölve. Tudod, jön az a férfi, aki férfi szeretne lenni az oldaladon, de nem talál rajtad kapcsolódást, mert te mindenhol olyan keményen odatolod azt, hogy ja, ezt is meg tudom csinálni, azt is meg tudom, és akkor ő meg ott áll, és azt mondja, de hol legyek én melletted férfi? Hol van az a pont, ahol én tudok úgy kapcsolódni, mint férfi? Ha te ennyire nőként azt mondod, hogy mindent megcsinálsz, persze, nagyon lényeges, amit mondtál, hogyha egyedül marad egy nő, akkor az élet összes feladatát meg kell oldani egyedül. De gondoljunk a nagyon egyszerű dolgokra, hogy fel kell fúrni a falra egy képet, amit nyilvánvalóan teljesen klasszikus munkamegosztás alapján mindig a férfi csinál. Vagy bármit mondhatnék, ilyesmit.
nem azért nem csinálja a nő, mert fizikailag képtelen rá, hanem azért, mert klasszikusan ezt a férfi szokta, és az neki is jól esik, hogy ez férfi munka, és ő megcsinálja. Nem szeretem címkézni a feladatokat, de azért vannak olyan dolgok... Jobb érzékük van a férfiaknak. Jobb érzékük van, pontosan így van, vannak tulajdonságaik, amik nekik egyszerűen könnyebbé teszi az adott feladatot, és ezt fogadjuk el. Meg tudjuk csinálni, de fogadjuk el. Egy férfi is tud vasalni, meg mosni, mert mi sem úgy születtünk nők, hogy mi ezt tudjuk, hanem megtanultuk. Átmenetileg lehet, hogy amíg ő is egyedül van, megcsinálja, de aztán szívesen átengedi majd, ha újra társa lesz, és ez így teljesen jól van. Kiegészítjük egymást, és ez így tök jól van. De ha belekeményedünk, ez egy nagyon lényeges dolog, ha belekeményedünk ebbe az egyedül én mindent meg tudok csinálni dologba, nem fog tudni hozzánk kapcsolódni senki. Én egyébként nagyon szívesen vezetek, élvezem az önállóságot ebben, bizonyos szintig, mert pont tudom magamról, hogy én Belgrádon keresztül jutok el mindenhova, tehát nem vagyok egy monspart sarolta, képtelen vagyok normálisan tájékozódni. És a táblák is csak zavarnak az út mellett, ezt is tudjuk. Mondjuk azt, hogy nem sokat segítenek, de én ezt például, ha nekem lesz egy társam, nagyon szívesen át fogom neki engedni, de ugyanakkor meg, ha én szeretnék vezetni, nyilván őt él mellettem, pont látod, hogy nem az a klasszik Pierre Richard szindrómás vagyok, de hogy ezt én például sokkal jobban szeretem, hogyha a férfi vezet, mert te így érzed komfortosnak. Igen. Ezt az egészet meg tudod csinálni, de nem mindenáron, és átengeded. Én is megtanultam az kereket cserélni, mert én azt gondoltam, hogy én ezt meg tudom csinálni magam is, asszisztáltam már sokszor hozzá, de meg tudom csinálni. Viszont nem ragaszkodsz hozzá. De nem ragaszkodom hozzá. Nagyon szívesen át fogom engedni, hogy a következő kerékcserét már nem nekem kell csinálni a kocsimon. Nagyon jó lesz. De azért jó az a tudat, hogy meg tudom csinálni. Tehát ez így rendben van. Én ezzel így gazdagodtam, ezzel a tapasztalattal, tanultam valamit, tök jó. Örülök annak, hogy képes vagyok valamire, amire eddig nem voltam, vagy nem tudtam, de nem gondolom, hogy nekem ehhez ragaszkodnom kell. Nyilván más személyiségek vagyunk, nekem a legújabb élményem, ugye, amióta egyedül élek, hogy én megtanultam összeszerelni a polcokat. Nyilván egyszerű polcokat, de hogy megtanultam összeszerelni őket, és emlékszem, még ezt mondtam is neked, hogy öcsém, ez akkora feeling, hogy valami félelmetes úgy, hogy oldalzsebes gatyába, kalapács beletűzve, szögek a számban, cigi a fülem mögött, egyszer trikóban, így fogok közlekedni. És hogy ez tartott addig a percig, amíg ezt kimondtam, jót röhögtünk rajta, pont tudom, hogy nem életem álma az, hogy én polcokat szereljek össze, de való igaz, hogy az megemelt, hogy oké, ennyivel is több vagyok, köszönöm szépen, megcsinálom, amit kell, megfutom a kötelezőt, de... De látod, ez így egészséges, hogy csináltunk magunknak egy olyan szituációt, amiben szereztünk egy olyan tapasztalatot, ami sok szempontból jól esett, igen. Önismert, stb. Nevettünk is rajta, tehát teljesen rendben volt, de a helyén tudjuk kezelni ezt a dolgot. Viszont azt most már tudom, hogy ha egy pasi polcot szerel, a saját bőrömön tapasztalom, mert nyilván láttam már, igen. De a saját bőrömön tapasztalom, hogy ha egy pasi polcot szerel, akkor ő mekkora hírónak érzi magát, mert hogy én is annak éreztem igen. magam. És egyébként ez tényleg megemel. Na de pláne, hogyha valaki még azt is mondja neked, hogy úristen, de ügyes vagy te. Igen, na és tudjuk, és látod, ez az, ami én érzem azt, hogy mit érez ilyenkor egy férfi, amikor ő alkot és létrehoz valamit, mert az ő lényege tényleg az, hogy alkosson és létrehozzon valamit. És ha tehát ennek az öröme megvan, 2, még ott van mellette a szeretett nő, aki úgy néz rá ilyenkor, mint egy Istenre, hogy te ezt megcsináltad, hát az neki akkora boldogság. Igen. Na és így egészítjük ki egymást, és ez a szép a történetben, és innentől kerek egész, és ezért akarunk társként egymás mellett lenni, mert ilyen élményeket hozunk egymásnak, és ez tök jó dolog. Szóval akkor, hogy vagyunk a tudatos párválasztással? Van arra lehetőségünk, hogy tudatosan keressünk? Vagy a másik opció az, hogy akkor ismerkedek, ha elcsap egy autó az zebrán? És hát, ha benne ül ő? Nem ér röhögni. Igen, ez olyan filmszerű. Oké, tehát, hogy de jó, ez is jó. Figyelj, még ez is benne van. Tehát tudatos párválasztás. Igen, lehet tudatos. Van, akinek ez jön be. A tudatos párválasztás üzenem nem létezik. Igen. A tudatos párkapcsolatban maradás és a párkapcsolat alakítása az igen, de szerintem tudatosan nem lehet párt választani.
Jön, megismerkedsz, és onnantól kezd el betudatosulni az, hogy te mit szeretnél, milyen helyzetekben érzed magad komfortosan, és mi az a szituáció, amiből mindenáron ki akarsz menekülni, mert köszönöd szépen, egyszer, kétszer, háromszor, négyszer már megkaptad, és nem volt jó. A tudatos párválasztás, nyilván nem definiáltuk, hogy mi az, hogy párválasztás, hogy az meddig tart, de akkor ezek szerint most már ezt értjük, hogy akkor a általad említett fogalom az, hogy találkozás, tudatos találkozás nincsen. A párválasztás, az, hogy ő a párod lesz-e végül, az igenis tudatos kell, hogy legyen. A társ tudatos kiválasztása, az nem létezik, de igenis tudatosnak kell lennünk abban, hogy eldöntsük, hogy az, aki szembe jött, akivel ismerkedünk, ő végül is a társunk lesz-e. És ne azért maradjunk vele, mert ő már végre bejött az ajtómon, gyorsan bezárom mögötte, ki ne menjen, mert ő már bent van, akkor ő már meg lesz, hanem hogy maradjon nyitva annak a lehetősége, hogy nem biztos, hogy ebből egy párkapcsolat lesz, mert lehet, hogy nem illünk össze. Tehát ez a mindenáron és bármi áron dolog, ez azért úgy nem jó, hogyha bejátszik ebbe a dologba. Én nem tudom elengedni, a tudatosságot kell, de amellett olyan jó megélni azokat a boldog pillanatokat, amikor csak úgy beleengedjük magunkat egy kapcsolatba. És szerintem ezt kell megérezni, hogy tényleg azzal az emberrel találkoztam, akivel beleengedhetem magam bátran a kapcsolatba, és nem félek magamat megmutatni. És itt egy nagyon-nagyon lényeges dolog kezdődik. Amikor én merek önmagam lenni, és tényleg megmerem mutatni, hogy ki vagyok. Az összes mélységemet felmerem tárni, és megmerem mutatni. Onnantól ő tényleg a társam. És az összes magasságot is természetesen. A mélységet úgy értettem, hogy lelki mélységet, nem úgy, hogy, persze, hogy rossz érzést, hanem hogy igen, tehát minden apró dolgot, minden kis rejtett pici dolgot. Ehhez viszont tényleg kell a tudatosság, mert ismernem kell a határaimat, tudnom kell azokon a pontokon nemet mondani, ahol eddig nem tudtam. De tudnom kell azt is, hogy hol engedhetem el magam. És ez innentől kezdve lesz egy nagyon-nagyon klassz játék. Az én számomra végtelen fontos, hogy végig tudjak mondani egy mondatot, anélkül, hogy abba bárki belevágna. Hogy végig tudjak vezetni egy gondolatot, anélkül, hogy ebbe bárki belevágna. És tudom, ez nekem is hibám egyébként, de nyilván odafigyelek rá, meg dolgozok rajta, hogy ezzel haladjak egy irányba, hiszen ha én ezt szeretném, nyilvánvalóan ugyanezt kell visszaadnom a másiknak is. Olyan jó, hogy ezt mondtad, ez nekem is hibám egyébként, én is hajlamos vagyok belevágni valahol a gondolatába, ott, ahol én kapcsolódni tudok, vagy ahol azt érzem, hogy igen, most nekem is van ehhez egy hozzáfűzni valóm, stb. És nem mindig várom meg a gondolat végét, mert már érzem, hogy mi a gondolat, és ráfűzök, és csak ezt sokszor nyilván a másik úgy éli meg, hogy nem engedtem végigmondani, erre nekem is figyelnem kell. De milyen érdekes, hogy ezzel a tulajdonságommal, ami van, és amin dolgozom, hogy ezt finomítsam, ehhez kaptam olyan társat életemben, aki egyáltalán nem volt kíváncsi a gondolataimra. Milyen érdekes, hogy nem mondhattam el, mert egyáltalán nem volt rá kíváncsi, hogy én mit gondolok. Az volt csak a lényeges, hogy ő elmondja a saját gondolatát, és én ezt hallgassam meg. Fűzzem hozzá mondani valómat, támogassam azzal, hogy elmondom a véleményemet, az érdekelte őt, hogy én mit gondolok arról, amit ő elmondott. De az, hogy az én gondolatom mi, vagy hogy én mit érzek, vagy hogy belőlem induljon ki ez az egész, és az én érzéseimről, vagy gondolataimról beszélgessünk, úgyhogy ő mondja el a saját reflexióit az én dolgomról, olyan nem volt. Tehát az soha nem volt érdekes. És nekem ilyen módon kellett azt megtanulnom, hogy mi van akkor, hogyha valaki azt érzi, hogy nem figyelnek rá. Következő kapcsolatomban nyilván azt fogom keresni, hogy ha beszélgetünk, akkor azért azt meg fogom érezni, hogyha őt egyáltalán nem érdekli az, hogy én miről beszélek, vagy mit kezdek el mondani. És ha valaki sohasem kérdez például, az nekem innentől kezdve például egy intőjel arra, hogy nem érdekli, hogy mit mondok. Igen, és muszáj egyértelműen fogalmaznunk, hiszen a másik nem ismer minket. Gondolatolvasásból semmi, tehát szerintem mindig bele kell gondolni magunkat a másik helyzetébe igen. is, tehát semmi nem szereztünk semmiféle bizonyítványt, sem ő. Tehát ha exakt módon megfogalmazzuk az igényeinket, a gondolatainkat, az érzéseinket ki tudjuk fejezni, azzal sokkal előrébb jutunk, mint hogyha azt várjuk, hogy értsen a szépen körülért virágnyelvből. Nem fog, nem is ismer,
a végén elfárad abban, hogy mindent virágnyelven kap meg, és azt se tudja, hogy kivel van dolga. Igen, tiszta, érthető kommunikáció, kérdezzünk vissza, merjünk kérdezni, és a kérdésre merjünk válaszolni, igen, érthető módon. Lehetőleg őszintén is. Lehetőleg őszintén, meg lehetőleg egy kérdésre nem 20 perc időkeretben azért, hogy ne veszítse el a fonalat, tehát, hogy ez, igen, figyelemmel a másikra. Ez mind-mind azt fogja eredményezni, hogy jól értjük majd egymást. És akkor onnantól lesz a következő kapcsolat minőségében más, mint az előző. Most mind a ketten újra szinglik vagyunk. Ha neked jönne valaki az életedben, akivel úgy érzed, hogy érdemes megpróbálni egy kapcsolatot kialakítani, te hogy csinálnád? Arra vagyok itt kíváncsi, hogy hagynál-e annak időt, hogy ezt megoszd a külvilággal, vagy azonnal kipakolnád, hogy tessék, itt van ő az enyém, lássátok feleim szümtükkel. Nagyon nehéz a kérdés mindenkinek. Van egy élethelyzete, amiben beleérkezik az az új kapcsolat. Az az élethelyzet egy csomó egy csomó összetevőből áll. Ugye van a családod, gyerekeid esetleg, baráti köröd, szüleid. Egy csomó dolog van, amiben bele kell illeszteni az új kapcsolatot. És nagyon-nagyon sok meghatározója van annak a döntésnek, hogy te egyből beszélsz arról, hogy neked van egy új kapcsolatod, vagy inkább még hagyod egy kicsit, hogy megérjen. Nyilván én a saját helyzetemről tudok beszélni. Én ebben a pillanatban, ha most kérdezed ezt, akkor azt mondanám, hogy szerintem én először megóvnám egy picit burokban azt a nagyon-nagyon gyenge, picike kis kezdődő kapcsolatot, és hagynám megerősödni annyira, hogy utána megmutassam másoknak is, beleértve a legszűkebb családomat, akár a gyerekeimet is, mert én először csak arra szeretnék koncentrálni, hogy azzal az életembe belépett emberrel egymást értsük, egymásra figyeljünk, a mi kis kapcsolatunk erősödjön meg annyira, hogy utána elbírja azt, hogy vannak nekünk kapcsolódásaink mindkét oldalon. Neki is vannak nyilván, és nekem is vannak. Ha neki is vannak gyerekei, és nekem is vannak gyerekeim, akkor ez az egész sok-sok minden hozadékot összeengedni, szerintem az ráér később. Először mi legyünk annyira egységben, hogy utána jöhessen az összes többi. Azzal egyet tudok érteni, amit most mondtál, de nem csak a kezdődő kapcsolatot szeretném megvédeni, nem is biztos, hogy megvédeni szeretném, hanem hogy hagyni egyáltalán kialakulni, mert lehet, hogyha kipakolom a külvilágnak, és megmutatom, 2 hét múlva kiderül, hogy hát én nem ezt a lovat akartam, vagy ő nem engem akart. Persze ez kiderülhet, később kiderülhet, minden módon kiderülhet, de talán inkább az, hogy nem biztos, hogy a kapcsolat zátonyra futna, hogyha nem engednéd be egyből az összes inget, ami méri ezt a kis kezdődő kapcsolatot, mert lehet, hogy rossz módon befolyásolják. Tehát, hogyha egy picikét hagyod tényleg megerősödni, amikor már legalább azt tudjátok mindketten, hogy igen, ezt akarjuk, meg hogy ti jól vagytok, hogy jól vagyunk, így van, igen, akkor lehet behozni az összes többi dolgot, ami még az életünkhöz tartozik, és azt együtt kezelni már. És ez nem jelenti azt, hogy nem lehet elmondani a legszűkebb környezetednek azt, hogy én most ismerkedem, mert ennyi szerintem bőven elég a legelején, igen, hiszen ha ők azt látják, hogy tudják, hogy anya ismerkedik, és látják azt, hogy mondjuk anya egészen más. A hatást már láthatják, igen, természetesen nyilván. Arról szól ez az egész, hogy én jól legyek. És hogyha azt látják, hogy fel vagyok dobva. Arról szól ez az egész, hogy mi ketten jól legyünk, alakuljon igen, ki most egy kicsit a mi csírája, és abból már látszik az, hogy tehát hogy így látszik igen, az, igen, hogy így te értettem, ragyogsz. De ugye most azt mondtad, hogy anya jól van, tehát igen, most a gyerekekre gondoltál, de ugye vannak nekünk, nem tudom, szüleink, barátaink, tehát persze, egy csomó ember vesz körül, de most a gyerekekre gondoltál, hogyha ők látják, hogy igen, annyit elmondanék, hogy én most éppen ismerkedem valakivel, de majd akkor fogtok vele találkozni, hogyha ennek itt lesz az ideje. Most egyelőre én ismerkedem vele, majd ti is fogtok. Ez megágyaz a megismerkedésnek majd, mert hogyha majd bemutatom, akkor azt fogják mondani, hogy ez az a fickó, aki miatt anya ennyit vigyorog mostanában. Vagy ez az a csaj, aki miatt apa ennyit vigyorog mostanában. Csak igen, ha már rólam volt szó. Igen, tehát, hogy, és ez jó dolog. Már mindjárt egy pluszponttal indul. A jót bevonzzuk. Igen, ez biztos. És tényleg ott tartunk, hogy minden belőlünk indul ki. Igen.
amilyennek én mutatom magam a külvilág felé, olyan társ fog majd bejönni a képbe. És igen, létezik a tudatos társkeresés. Hát, igen, tudatos, mert hogy én tudatosan vagyok olyan, amilyen, és ismerem magam, és figyelem magam, és amit én közvetítek, az fog beérkezni. Persze, én pont ismerem magam, nyilván mindenki más személyiség, én pontosan ismerem magam, hogy nekem aztán tud olyan rózsaszín köd ereszkedni az agyamra, és minden emberi kapcsolatomra igaz ez. Tehát, hogyha én valakit kedvelek barátilag, ismerősileg, nem kell ehhez. Munkatársad, bárki. Tehát, hogy nem kell ehhez szerelemnek lennie feltétlenül, akkor én végtelen elfogult tudok lenni, és akkor a tudatosság az ilyen szellő fújta az első pillanatig, amíg nem érzem meg azt, hogy hoppá, ilyen érzésem nekem már volt, ezt én már egyszer kaptam, ezt a reakciót valahol, illetve ezt a reakciót én már adtam valahol. De mondjuk igen, ilyen szempontból én is valóban őszintén remélem, hogy a jövőben sokkal tudatosabban fogok erre reagálni, mert a jeleket mindig láttam, csak sikerült besöpörni a szőnyeg alá, ugye? Ez a lényeg, ahogy most meg tudod már fogalmazni, hogy nekem el tud menni az eszem. Ez már a sikernek a fele. Mert ha tudod, hogy el tud menni az eszed, akkor már csak arra kell figyelned, hogy olyankor menjen el az eszed, amikor hagyhatod, hogy elmenjen, mert van olyan. Nem akarom. Az én személyiségem olyan, hogy menjen el az eszem. Na, és őrüljek meg, hogyha valaki olyan lép be az én életembe, akivel tök jól működünk együtt, és még egyszer mondom, nem feltétlenül párkapcsolatról beszélek, nem feltétlenül egy új társról beszélek, hanem egyáltalán, akivel nagyon jól tudunk kapcsolódni, egyforma energiákkal rendelkezünk, tudjuk egymást előrevinni, inspirálni, de ha ebben benne van olyasmi, és ez kiderül, ott kapcsoljon be a tudatosság. Ne az elején határozzam meg, hogy tudom, hogy el tud menni az agyam, és akkor elkezdek görcsölni, és lehetne ebből egyébként egy borzasztó intenzív együttműködés, ha nem folytanám és nem nyomlám le azt, hogy nekem elszálljon az agyam. Mert én pontosan tudom, hogy azzal, amit én tudok produkálni, azzal söprök mindent, viszem magammal a másikat, és lehet, hogy neki is pont ez kell ahhoz, hogy mi jól tudjunk együttműködni, és aztán, ha jön egy olyan reakció, jön egy olyan szituáció, akkor kell, hogy bekapcsoljon az, hogy hoppácska. Így van. Na, és ez a lényeg, amit mondtál, nem vagyunk egyformákat. Tudod, hogy így működsz, mondom, tudatosak. Tudod, hogy így működsz, akkor neked ez a jó módszer arra, hogy azon a ponton fogd meg, mielőtt rossz irányba menne a dolog, ahol kell. Én más ponton fogom ezt meg. Tehát másképp működünk. De a lényeg az, hogy tudod ezt magadról. Innentől kezdve akkor tudod kezelni. De szóval visszakanyarodva az eredeti kérdésemhez, és összegezve, alapvetően te azt mondod, hogy óvnád, őriznéd az új kapcsolatot, addig, amíg az el nem jut egy olyan pontra, hogy úgy érzed, hogy kellően stabil ahhoz, hogyha bemutatjátok egymást a családjaitoknak, akkor nem trollkodhatja már ezt szét senki, ha nektek jó együtt. Mert vagytok olyan erősek együtt. Igen, az én személyiségemből adódóan, az én élethelyzetemből adódóan mindent összevetve most azt gondolom, hogy talán ez lenne a megfelelő módja ennek. Alakulhat ez másképp is, de én most így, mert most kérdeztél meg, és engem kérdeztél meg, ezért én így gondolom, hogy én ezt így csinálnám. Igen, most ezt én is így gondolom. Hogy mert én most ezt érzem, hogy szeretnék arra koncentrálni, hogy mi ketten ismerkedjünk, hogy találjuk meg a közös pontjainkat, mert ezek fognak minket erősíteni. Hogyha ez megvan, akkor én azt gondolom, hogy nagyobb sikerrel fogjuk tudni ezt a kapcsolatot kitágítani, úgyhogy bele fognak férni a barátok, a család, bármiféle a munkatársi kapcsolatok, minden, ami a életünkhöz kötődik. A hallgatóinknak megköszönjük már a figyelmet, köszönjük, hogy ma is velünk tartottak. Innen fogjuk folytatni, a következő rész címe Élni és élni hagyni. A hallgatóinkat pedig arra kérem továbbra is, hogy aki még nem tette, megiratkozzon fel a csatornára, hogyha új tartalmakról szeretne értesülni, és továbbra is várjuk a témaötleteket, hogyha
valaki úgy érzi, hogy van olyan téma, ami széles kört érint, érdemes vele foglalkozni, és mi föl is tudjuk mondjuk esetleg ezt dolgozni, mert egyáltalán nem biztos, hiszen nem a mi zsebünkben van a bölcsek köve, akkor írja meg nyugodtan kommentben. Még egyszer köszönjük a figyelmet, visszatérünk hamarosan.